Csáky Imre, a Folyami patkányok. Vajon elgondolkodott-e bárki is azon, mitől annyira lenyűgözően szépek, vagy éppen hátborzongatóan ijesztőek a belvárosi falfirkák, ami azt illeti, többnyire mindkét tulajdonság elmondható róluk, már ami a festett szörnyfigurákra vonatkozik. Hogyan magyarázható az a bámulatra méltó tehetség, az ügyesség, amellyel szinte percek alatt képesek a legextrémebb helyekre is démonikus alakokat rajzolni. A képek hipnotikus tökéletessége jóval túlmutat az ember alkotta valódi művészet határain. És valószínű, hogy nem véletlenül érezzük a belőlük áradó erőt. A válasz ott szunnyad az ábrákban még. Ha azt hiszük, hogy az alkotók egyszerű fiatal suhancok, akik pusztán a virtuskodás kedvéért fújják tele a falakat, nagyot tévedtünk. A festők kamasz emberteste csupán eszköz az öreg folyó alaktalan árnyainak kezében. Erről csak kevesen mernek beszélni, nevezetesen arról, hogy vajon miért is kerülgeti az embert a frász a Duna-menti aluljáróban, ha leszáll az éj. Az egyetlen képtelen, ám mégis nyomós indoka az először talán érthetetlenül erős ellenérzéseknek az a történet, amelyet magam is egy igazi benfentestől tudok. A meghasonlott graffitis csaj Grueni, nevezem most csak így a művész nevén, a történtek után végleg sufniba dobta a festékes flakonokat. Ezzel együtt annak is örül, hogy egyáltalán épp elmével megúszta az egészet. Jól lehet, az elbeszélését hallgatva sokaknak merülhet fel kételj mindezzel kapcsolatban. Szóval az egész egy jó balhénak indult, kezdte a lány a féle hétköznapi beszámolóként. Vannak még rémálmaid? Ahányszor csak elalszom, cseszd meg! Csak próbálj megnyugodni és mesélj, kértem tőle szelíd, tapintotta a lám határozottan. Már vége van, nem kell félned. Te tényleg ezt hiszed? Hát neked elmentek otthonról, apám. Azok a barmok mind az átkozott folyó velejükig rothadó rabszolgái lettek, és folytatta. Az egyik éjszaka felfigyeltünk a folyó felől jövő zajra. Először azt hittük, valaki lefülelt minket, esetleg a zsaruk, vagy talán egy fontoskodó járókelő visszhangját hozta felénk a szél, ki tudja, de tévedtünk. Valami hatalmasat csobbant a vízben, amikor Menaron azzal a felkiáltással loholt vissza az aluljáróba, hogy egy baromi nagy uszály van a Vigadó téri kikötőállomáson, aminek nincs vége. Kérdeztem tőle, miért nincs vége, mert olyan hosszú, hogy nem látja a végét? Mire ő közölte, nem azért, hanem azért, mert egyáltalán nincs vége. Mivel senki sem hitt neki, mindenki kijött, hogy lássa, miről is van szó. Azt hittem, a fickónak megárthatott a sok higító gőz, ám amit láttam pár másodperccel később, az engem is melbevágott. A fekete lakszerűen csillonó folyam tükrén egy kötfellegben gomolyodó hajótest terpeszkedett. Teljesen anyagtalannak látszott, acélnak még a nyomát sem láttam. Akár egy hirtelen felbukkanó rossz emlék az agyadban, ami ezután nem tágít. Egy nehézkes emlékfelhő rákfenéje, alig akartunk hinni a szemünknek, annyira szürreális látvány volt. Ennek ellenére hihetetlenül élőnek hatott. Márha egy ilyen káprázatot lehet elevennek nevezni, de igen, azt hiszem, élt ez a maga nemében. De azt az életet nem kívánom senkinek. Amit félelemtől fölbe gyökerezett lábbal bámultuk, mind az öten észrevettük, hogy a hajó kabinnak tűnő építményeiből szürkés-fehéren derengő füstcsíkok cikkáznak ki. Ami azt illeti, nekünk sem kellett több, pucoltunk vissza az alagútba. A villamos már rég nem járt, így megspórolhattuk a rutinszerű vágányerkerülő manővereket, csak rohantunk. Nekem az utolsó kép a rémhajóról a neve volt az orrán. Soha nem felejtem el, Murau. Hogy az Istenbe került ez ide? Kérdezte a lány értetlen haraggal. Nem akartam a szavába vágni, nehogy elakadjon a történetében, hiszen néha jobb a lélek sebeit kivéreztetni a gyógyulás érdekében. Berohantunk az alagútba, amikor hirtelen
a beszűrődő közvilágítás fényei mind kialudtak a fejlámpáinkkal együtt. Ami ezután történt, fogalmam sincs miért volt, és hogy ez mennyi időbe telhetett, egyszerűen annyira időtlenné vált minden, mintha kifutottunk volna a saját létezésünkből is. Ha érted, mire gondolok. Mint az alkonyzónába, vagy valami ilyesmi. Egy ideig nem láttunk semmit, aztán érdekes módon felsejlett előttünk az üres sínpálya a félbehagyott rajzokkal. Ekkor Menaron nyomába erett az egyik kötszerű valami, amint mögé ért, már csak a srác pániksikolyát hallottam. A felleg egyesült a testével, a fickó összeesett, rángatózott, akár egy epilepsziás, nyöszörgött egy ideig, aztán mozdulatlannak láttam. Majd néhány pillanattal később sorban egymás után hullottak el a társaim is, ahogy az illanó kötpamacsok magukhoz ragadták őket. Szörnyű volt hallani is, amint a sziszenő rémségek elkapták, halálfélelemmel átitatott kiáltásaik most is fülemben csengenek. A cikázó ködlények úgy szóván gazdatestet keresve száguldoztak körbe-körbe az alagút sötétjében. Végül egy ismerős, most mit mondjak, jelenés, látomás, szóval az egyik röpködő izé az apámat formázta meg. Azt mondta, vezessem őket, hogy újra élhessenek, különben soha nem ér haza. Úristen! Én egyáltalán nem is akartam, hogy valaha is hazaérjen, jelentette ki Grueni a felismeréstől megdöbbent hangon. Mindig is egy akarnok aljas volt, aki csak önmagát ismerte, és senki mást ezen kívül. Aztán valahogy megsajnáltam. Úgy döntöttem, hogy megteszem, amit kért. A többiekkel együtt jártuk ezután a várost, és ahová csak tudtunk, mindenféle figurákat, furcsa állatokat, torzolt bestiákat pingáltunk mindenhová. Nos, igen, ahová csak tudtunk. Számunkra már aligha volt lehetetlen, amióta a testüket az a szörnyfelleg uralta, azóta eszméletlenül gyorsak, erősek és hajlékonyak lettek, és néha gyomorforgatóan furcsán viselkedtek. Sokszor csak bambán bámultak azzal a takonyszerűvé vált zselé szemeikkel, ám ezek mellett azonnal teljesítették minden parancsomat. Egyre kevésbé hasonlítottak önmagukra, és bűzlöttek. Dekorációs brigádunk ezek után hamarosan bővült, és az új tagokra is jutott ezekből az árnyék izékből. Az egyik alkalommal, ahogy végeztünk a lelkes kis vörös zseni rajzfigurájával, a többiek a falnak szorították, és nemes egyszerűséggel belefolytották a festékbe. Telefújták a száját az akrillakkal. Beledolgozták a rajzába. A vörös egybeolvadt a fallal. Egyszerre éreztem félelmet, és ezzel együtt rókázni tudtam volna. Mozdulni sem mertem. Én öltem meg azt a szerencsétlent. Ez borzalmas. Ekkor értettem meg, hogy ezek a rohadékok így akarnak megtestesülni. A figurák véráldozatai által. Aztán végül döntöttem, csak egy pillanat volt az egész, és néhány hét pokoli fájdalom. A szemembe fújtam egy kis festéket. Tekintve, hogy vakon már használhatatlanná váltam, így megszabadultam apám zsarnokságától. Azt hiszem, azért maradtam meg annak, aki most vagyok. Mindannak ellenére, hogy már soha többé nem látok. De egy valami biztos, én kevés voltam ahhoz, hogy megállítsam őket. A helyemet már rég átvehette valaki. De bármennyire is irtózom a gondolattól, az én apám is hazatér majd egyszer. Tudom. Éppen úgy, ahogy mindenkinek a hátrahagyott kis aljassága. A folyó már nem nyeli tovább a szemetet. Ki fog áradni, ám ezúttal nem a víz pusztít majd.